A mai rendkívüli testületülés azt indokolta, hogy délelőtt a rögtönzött oktatási bizottság ülésén az intézmény vezetők szembesültek azzal, hogy a közétkeztetést az oktatási intézményükben a kopasz holnapi nappal felfüggesztik, ha csak nem kerül átutalásra a mai nap folyamán 27 millió forint, amit ők már többször kértek. Miután a kerületi testületi ülésen nem sikerült döntést hozni, illetve a döntés az a határozat, ami aláírásra került, úgy szól, hogy a Tibi Kft-nek és a Hubasznak 10-10 millió forintot azonnal utaljuk át. Egy probléma van csak az, hogy a rendelet módosítása szükséges a végrehajtáshoz, így ez a határozat nem hajtható végre. Ezért kértem a jegyző urat, hogy soron kívül intézkedjen, illetve a pénzügyet, hogy feljelzést arról, hogy mégis ez milyen módon lehetséges, hogy a határozatot annak ellenére végrehajtsuk, hogy a költségvetés nem módosították. Írásban megadta a tájékoztatását a pénzügy, amit aljegyző úrnak is megküldtünk még a tegnapi nap folyamán, ami így szól, hogy a Tibi Kft. Részére előírt 10 millió forint utalás a közvilágítási feladatok terhére nem valósítható meg előirányzat átcsoportosítás nélkül. Jelenleg 1 millió forint szabad előirányzat áll a rendelkezésre, ezért kell átcsoportosítani, és ez azért szükséges, mert a válság költségvetésről szóló rendelet 3. rész 10-13 paragrafusa szerint előirányzat átcsoportosítását csak a képviselőtestület kezdeményezhet. A második részben a Hubasz Kft. Részére utalandó 10 millió forint, itt pedig előirányzat szükséges azért, mert ezeket az összegeket az intézmények költségvetéséből kellene átutalni, és ugye az tudva levő, hogy az intézmények egészségi működése január 20-a óta nincs retervezve. Kimutatást értem a tekintetben, hogy milyen összegek hiányoznak, illetve nagyon érdekes módon, nem tudom, hogy aljegyző úr megjött-e időközben, Adrián. Jó. Akkor Adrián legyen szíves helyet foglalni, és akkor lesz is majd mindjárt egy kérdésem, ugyanis aljegyző úr ma reggel kiadott egy olyan állásfoglalást Pán György képviselő úrnak, amiben úgy nyilatkozik, hogy a mellékelt határozati kivonat alapján a képviselőtestület elfogadta ezeket az összegeket, valamint az adósságrendezési eljárás befejezése után született egyességi megállapodás alapján történő kifizetéseket is. A pénzügyi osztályról azt a tájékoztatást kapta, hogy ezek átutalásra nem kerültek az előbevélt okok miatt, és még megjegyzi azt, hogy az 1994 évi törvény, ide vonatkozó törvény alapján a képviselőtestület döntését a polgármesternek kell végrehajtani, és a utalványzási jog is őt illeti meg. Megkérdezem dr. Valasándor aljegyző helyett Sarkadó Adrián, hogy jól tudom-e, hogy minden egyes átutaláshoz ellenjegyzésre van szükség, és kíváncsi lennék, hogy az ellenjegyzést mi alapján is adhatja meg. Hiszen magam most azt, hogy igen, jól tetszik tudni, én magam ezt a közleményt nem láttam. Most nem tudok erről mit nyilatkozni, a jegyzőt kell megkérdezni, köszönöm szépen. Rendben van, tehát mindezek alapján megállapítható, hogy addig ezek az összegek átutalással nem kerülhetnek, amíg a költségvetési rendeletünk ilyen módon nincsen módosítva. Mi az, ami módosításra szól? Az Oktatási Bizottság ülésén ugye arról volt szó, hogy nem tudják, hogy mik azok a minimális összegek, amiket be kell tervezni. Egy tételes kimutatást kértem az intézményekre vonatkozóan. Ez alapján a 27 intézményünknek összesen év végéig 427 millió 188 ezer forint költségvetési keret megszavazására lenne szükség. Tájékoztatások közlöm, hogy nem csak a közétkeztetésre vonatkozóan nincsenek fedezetek, hanem sem a gáz, sem a telefonszámlák nincsenek kifizetve, éppen ezért, mert nincs költségvetési keret. Ez konkrétan azt jelenti, utána érdeklődtünk, hogy telefon és internet szolgáltatás jelenleg a Körösi Kollégiumban, az Olvasókörben, a Montágy Iskolában, a Szent Imrében és a Béla Géza Közösségi Házban nincsen, akkor itt ha jól tudom, akkor csak internet nincsen. Valamint azt is megkértem, hogy bontsák külön az élelmezésre szükséges összegeket. Ez év végéig, amit már elföldöttek és ki kellene fizetnünk, 40 millió 783 ezer 237 forint,
az egyéb dologi kiadások, amiben minden egyéb dologi kiadás van, ez 17 intézményre vonatkozik, 10.590.258 forint, és a közüzemi elmaradás, ami pedig a mai napig 28.853.457 forint. Így azt tudtam erre mondani, ez összesen 80.272.000 forint, amit eddig nem fizettünk ki, hogy ennek az átcsoportosítását mindenképpen a képviselőtestületnek kellene megszavazni, és ha ezt pénteken nem tette meg, akkor ma van az az utolsó nap, amikor még egy kísérletet lehet arra tenni, hogy a gyermekek holnap ne hideg élelmet egyenek. Sajnálatban látom, hogy a testületnek a többsége nem vagy nem tudott megjelenni ezen az ülésen. Batik Mécső Kárdás Beteg, Iván Mihály Juhász István, Németh József, Nyíri Attila, Petróci Gyula, Bocskörgyi József nem tudott részt venni az ülésen, Stein Balázs, Zoltai Dániel és Megyes Tamás pedig Budapesten vannak. Így azt tudom mondani, hogy okafogyottá vált sajnos a rendkívüli testületi ülésnek az összehívása, mert azt jelenti, hogy továbbra sincs költségvetési keret megszavazva, tehát nem lehet a pénzeket átutalni, hiába van határozat, hiába van aláírva, erre lehetősége jelenleg az ide vonatkozó magyar jogszabályok szerint nincs jelenleg az apparátusnak. Az intézményvezetőkkel abban állapodtunk meg, hogy amennyiben a képviselőtestület ma nem tudja ezt megtenni, abban az esetben értesítjük a szülőket, hogy legalább 3 napig idegélelemmel lássák el a gyermekeket, illetve felhívást tettem közé, hogy mindazok az adakozók, akik úgy gondolják, hogy azoknak a gyermekeknek, akiknek szinte ez az egyetlen egy hát élelmezési forrásuk van, legyenek olyan szívesek és idegélelmet vigyenek az óvodákba, hogy legalább a gyermekek ne éhezzenek, de ugyanilyen gondokkal küzd a szociális otthonunk is, a levél, amiről ugyancsak tájékoztatta az intézményvezető a képviselőket. Itt ugyancsak kifizetetlen számlák vannak, ez azt jelenti, hogy a Munkaszt Kft. Felé fennálló 27.359.752 forintról a szociális központra 1.899.379 forint jut, tehát veszélyben vannak az idős ellátás is. Remélem, hogy pénteken a rendes testületi ülésen miután szokás szerint az első napi rendi pont lesz a költségvetési rendelet módosítása, lehetőség lesz rá, illetve időközben alternatív megoldásokat keresik annak érdekében, hogy valahogy meg lehessen oldani a gyermekek étkeztetését. Ha már megjelentek itt a képviselők, bár nincsen ugye olyan napirend, amiről tárgyalni lehetne, ha szólni kívánok, akkor megadom nekik a szót. Köszönöm. Hát most ugye nem tudjuk, hogy ez mi, egy meghirdetett sajtótájékoztató, egy baráti beszélgetés, testületülésnek semmiképpen nem lehet mondani, hiszen határozat képtelen a társaság. Hát azért is határozat képtelen tájékoztatásunk közben van jelenlévőkkel, mert hogy délután néhány perccel én kaptam az értesítést, és tudomásom szerint mindenki akkor kapta, hogy 3 órakor rendkívüli testületülés van, teljesen váratlanul ért ez a megkeresés. Véletlenül és szerencsére nekem éppen nem volt egyéb elfoglalásában, de tetszettek arra, hogy a többiek nem voltak ilyen szerencsések. Szóval van egy hirtelenében összehívott, nem is tudom micsoda, amelyen mi itt vagyunk, képviselők 4-en, polgármester azt mondja, az 5. Én úgy látom, hogy ez egy kiváló PR húzás, hogy a nyilvánosság, televízió és egyéb médiák számára el lehetett azt mondani, hogy polgármester azt mondja, az előbb elmondott. Természetesen nekem egészen más a véleményem a helyzetről. Én úgy gondolom, és ez a pénteki rendes testületülésen kiderült, amikor polgármester azt mondja, azért, hogy önmagát igazolja, kezünkbe adott egy tételes elszámolást, ami sajnos az ő számára
fordítva sült el, és kiderült, hogy valóban nekünk van igazunk. Tehát azok az összegek, amelyekre szükség van, ezek rendelkezésre állnak. Meg lehet nézni ezt a kimutatást, mondom, nem titkos, hiszen a nyilvánosság az egy zászlóra tűzött szlogán volt annó, úgyhogy meg lehet nézni ezt nyugodtan, akár a tévében soronként végig lehet számolni, és meg lehet nézni. Egy probléma van, hogy ezek az összegek, ha jól hallottam, akkor kb. 40 számán vannak szétszólva. Ez már egy kis probléma, ugyanis átláthatatlan az egész helyzet ilyen formán. Szándékunk van ezt némileg átláthatóvá is tenni, de rá tudjuk, hogy miből indulunk ki. Egyszer. Másodszor az étkeztetés és a város közvilágításának a finanszírozása véleményünk szerint megoldható, és ennek alátámasztására a polgármester asszony előbb kutyafutával idézett néhány sort Hevenyészre Hajjegyző úrnak az állásfoglalásából. Én ezt most felolvasom. Te megtetszenek hallani a kettő közötti különbséget, sem az interpretációt illeti mindenképpen. Hajjegyzői állásfoglalás, Esztergom, Tétényének törvényi kötelessége lett volna utalni. Ez a cím. A képviselők jegyzői állásfoglalást kértek a közvilágítás és a gyermekek étkeztetésével kapcsolatban a keddi nap folyamán dr. Balla Sándor aljegyző, aki jelenleg a jegyzői feladatokat is ellátja Esztergomban. Tehát az ő leveléből egyértelműen világossá vált, hogy Tétény Évának kötelessége lett volna átutaltatni a testület határozatában foglalt összeget a szolgáltatóknak, ezt nem tagadhatta volna meg. Az aljegyző állásfoglalásában kitért arra is, hogy a polgármester asszonynak a hitelezői egyességben feltüntetett összegeket is törvény kötelessége lett volna kifizetni, azt sem tagadhatta volna meg. Mint ismeretes, Tétényi Éva adósságrendezési eljárást indított Esztergom önkormányzata ellen, melynek következményeként a hitelezői egyességben foglalt 150 millió forintot is törvényi kötelezettségből át kellett volna utalni a közétkeztetés és a közvilágítás ellátó cégnek. Ez a mai napig nem történt meg, pedig szeptember 30-án járt le a bíróság által jóváhagyott végzés határideje. Egy jegyzőkönyvi kivonat továbbá rámutat arra, hogy jelenleg közel 420 millió forint van a város számláján, amelyből ki lehetne fizetni az elmaradt tartozásokat. A válságköltségvetés pedig tartalmazza az intézmények teljes évben nyújtó közétkeztetési díját, a polgármester asszony ebben a pontban is valóban állít. Tétény Éva felelőtlen városvezetői magatartása már tarthatatlan, ezért felszólítjuk, hogy mondjon le hivataláról, és ne ártson többet az esztergomi családoknak és az esztergomi gyerekeknek. De mondjál ennyi! Hát Kármán nagyon nehezebb, hogy a írásban is odaadni, ez az állásfoglalás tényleg nincs a titokokban. Ahogy látom, dr. Balla Sándor, gondolom én ezt nyilatkozottam ki, ezt talán a Fidesz frakció interpellásában volt olvasható. Én azt tudom önöknek mondani, mint eddig, hogyha úgy gondolják, hogy rossz városvezető vagyok, mondjon le a testület, és automatikusan megszűnik az én mandátumom is, erre hajlandó vagyok. Amiket állított, azokat viszont alá kellene, hogy támaszták. Ugyanis készülve erre a, hát nem is tudom, hogy minek mondjam, állítás sorozatra, kikértem az intézményeknek hitelesen a költségvetési kimutatásait. Ebből egyértelműen megállapítható, hogy 17 intézményünknél elfogyott a költségvetési keret. Ráadásul, ha ön azt mondja és azt állítja, nem hazudtok meg az ön szavai, hogy rendelkezésre állna annyi pénz, amiből ki tudnánk fizetni a mostani követeléseket, akkor azt kell mondanom, hogy még súlyosabb bűnt követnek el azzal, hogy a költségvetést nem szavazták meg, hiszen ezzel ellehetetlenítik az ellenjelzést és a kifizethetőséget.
Tehát nekem semmifajta takarvatnivaló nincsen, hiszen ön mondja, hogy ha a pénz rendelkezésre áll, és annak ellenére önök mégsem hajlandóak ezt a költségvetésbe betenni, akkor bizony hivatali hatalommal való visszaélés követnek el, és ha jól tudom, ez egy bűncselekménynek számít. Én azt kérem önöktől tiszteleteljesen, hogy ezt a három napot talán megoldjuk, illetve a közvilágítás az ennél sokkal súlyosabb dolog, hiszen azt is meg kellett volna oldani, nem csak péntegen, hanem már augusztus óta, hogy gondolkodjanak el azon, hogy ennek érdekében mit tudnak tenni, hiszen idézőjelben csak költségvetési keretet kell, hogy biztosítsák. Az egy más kérdés, hogy majd ezt honnan és hogyan fizetjük ki, de jelenleg nem abban a fázisban tartunk. Ami érthetetlen, az az, hogy miért nem hajlandóak a költségvetési keretet biztosítani. Sámi Szandra. Köszönöm szépen a szót. Én meg vagyok döbbenve azon, hogy Kálmán Sándornak ebben a drámai helyzetben mi van kedve poénkodni, hogy most miért ültünk itt össze. Én nem tudom, hogy meddig akarják még ezt folytatni, hogy játszanak az emberek türelmével, hogy rángatják a képviselőket ide a munkahelyükről, mert hogy most önök miatt kellett nekünk idejönnünk azért, mert hónapok óta nem hajlandók felvenni a napirendre a költségvetés módosítását. A múlt héten itt lett volna a lehetőség arra, hogy megszavazzuk a megfelelő összegekkel, hogy megkapja a Hungaszt a pénzét, megkapja a pénzét a közvilágítás, a Tibi Kft. Nem tették meg, annak az összegek csak a felét biztosították. Nem csöpögtetni, csorogtatni kell ezeknek az embereknek, szolgáltatóknak a pénzt, hanem meg kell szavazni, módosítani kell a költségvetést. Azon kívül a gyermekeinkkel nem lehet játszani, holnaptól nem megoldott az érkeztetésük. Most meddig akarják még ütetni ezt a gombárosát önöki? Akkor mondjanak le, ha nem tudják ezt a feladatot ellátni, és adják át a másnak a helyet, akik ezt meg tudják tenni, és szeretném, nekem kérdésem lenne az itt jelenlevő képviselőktől, hogy a holnapi nap folyamán, ami ugye nem lesz biztosítva az érkezés a gyermekek számára, hogyan fogják ezt a szülők megoldani, a dolgozó szülők esetleg hol fogják elhelyezni a gyermekeiket, talán önöknél, vagy önök fognak majd meleg élelmet szállítani a gyermekeknek az irodába, hogy nekem ez lenne a kérdés. Én természetesen, csak úgy zárójelben, csak azért, mert Pár György képviselőtársam múltkor a múlt testület ülésen nehezményezte teljes joggal, hogy mindenféle alkú bele szövegelnek itt a testület ülésben. Itt a hátalmelőtt lévő embernek is úgy látszik, hogy óhatatlan indítatása van arra, hogy menet közben nincs választópolgárnak, megvan a módja arra, hogy kellő módon és kellő időben a képviselővel adott esetben beszélhet. Ilyenkor belebeszélnék a testületbe. Akkor ez ugye nem is testületi ülés, polgármester azt mondja, mert ez akkor egy baráti beszélgetés. Legalább akkora probléma ez a párki másnak, mint neki. Na most a helyzet az, hogy volt egy reorganizációs tervünk, egy reorganizációs költségvetésünk. Azt kéne megnézni, hogy ezt a költségvetést ki szabotálta el, és ki nem. Van olyan intézmény, amelyik nem szabotálta el? Tessék elképzelni. Aki betartotta azt, amivel van írva, bár jól tudom, ezt polgármester azt, hogy nem írt alá, de javítson ki, hogyha rosszul tudom. Na most, amennyiben ezt a költségvetést az intézmények betartották volna, és nem tettek volna úgy, mintha az égvilágon semmi nem történt volna Esztergomban. Nem érezték meg az intézmények, ment szépen minden tovább a maga útján, amikor elérték azt a határt, ameddig költhettek volna, elérték a 100%-ot, attól még szépen simán ment tovább minden, és semmi az égvilágon nem történt magyarul.
ezt a költségvetést, ezt rendkívüli súlyos módon fegyelmi felelősséggel terhelve, ezek az intézmények megszegték, egészen pontosan nem tartották be. De most így aztán nagyon nehéz lett volna tartani az egyéb számokat, gondolok én a hitelező igények kielégítésére. A polgármester azt mondja, hogy könnyen mondja azt, hogy hát ez a csúnya Fidesz frakció ilyen meg olyan meg amolyan. A helyzet az, hogy itt mi voltunk az egyetlenek, akik következetesen ennek a költségvetésnek a betartását szerettük volna, de egy képviselőtársam megmondható, hogy még egy oktatási szakértő is a polgármester azt, hogy megbízni, aláírni, akivel az intézményi átszervezéseket le lehetett volna vezényelni. Ön ezt szándékosan megtagadta. Ezt az én olvasatomban egy dolognak kell tekintenem, mint a reorganizációs költségvetés és az egész egyességi procedúra tudatos megsértését és megtagadását. Nyilván polgármester azt is mondta, hogy ha túllépjük ezeket az előirányzott összegeket, akkor a további folyamat mind borulni fog. És most gondolom belül nagyon örülöttem, hogy bejön az, amit számított, ugyanis ezt a képviselő testületet felosztani, egyféleképpen minden bizonyra lehet, hogyha bebizonyítja azt az illetékeseknek, hogy működésképtelen a város. Márpedig ilyen esetben, amikor az anyagi helyzet ilyen, akkor ezt könnyű ráfogni, hogy hát tessék látni, hát erről beszéltem. A képviselőtestület képtelen arra, hogy előtermítse a szükséges fedezetet, a gyerekek érkeztetéshez, és így tovább, és így tovább, és így tovább. Úgyhogy első rendelése polgármester azt mondja, hogy leírt a számítása, legalábbis úgy gondolja. Én meg azt hiszem, hogy megoldás mindig van, az, hogy polgármester azt mondja, ezt nem tudja abszolválni, az egy dolog, de mi továbbra sem fogjuk feltenni a kezünket, és megadni magunkat, mai nap, holnapi nap, utána is, jövő héten is, és mindig is, ahogy eddig is. Érdekes módon mi azt is meg tudtuk oldani, most mi alatt értem a frakció természetesen, hogy egyelőre reménytelen, illetve akkor reménytelenek tűnő helyzetből is mutattunk alternatívát. Megmutattuk azt, hogy igenis nem kellett volna az adósságrendezési eljárást elindítani. Pontosan erről van szó, nem tudom, hogy mögöttem négy emberek, hogy ki akar szólt, nem biztos meg. Jó, akkor polgármester azt mondja, a dolognak a lényege, tehát ennyi. Itt szöveg van az ember, az ember nem is ismer, ember sem mutatkozott, és nem is érdekel, hogy ki az mellettem, semmi közön hozzá. Erről szól a történet. Tehát visszatérve az alaphelyzetre, ilyen körülmények között nem csoda, hogy a város a csőd felé tart, hiszen tudatos, felépített stratégia alapján működik minden. A képviselő testületet felosztatni, ahogy ezek előbb elmondtam, ezt így lehet. Próbálták szép szóval, legyenek szívesek lemondani, nem mondtak le. Maradt a másik verzió, hogy olyan helyzetet kell produkálni, és ezzel az anyagi helyzetet ezt úgy gondolják, hogy csak lehet csinálni, amivel működésképtelenné fogják a várost tenni gyakorlatilag. Úgyhogy a Fidesznek és a Fidesz KGMP-t frakciónak továbbra is eltökélt szándéka, hogy megnyomja a választ az anyagi összeomlástól. Természetesen nem erről a 10 emberről szól a történet, itt a mögöttem lévők ennyit nem érnek fel, hogy nem erről szól a történet, arról szól, hogy hány évre fogják a város vagyonát, hány évre akár sem a kettőnél, fogják ezt a vagyonat szétosztani. Most a helyzet az, hogy addig, amíg ez a képviselőtestület ül ebben a teremben, addig ezt senki nem fogja megtenni. Éppen ezért ezt a testületet valamiképpen el kell távolítani, mert utána szabad kezelni az embereket. Ez majd kiderül, mi történik. Úgyhogy erről van szó. Én köszönöm szépen az intelligencia figyelmét. Nagyon remélem, hogy az elkövetkező napok, amik ezután következnek, választanak egy sor kérdésre. Többek között azt is, hogy ki hazudott és ki mondott igazat. Ki csúsztatott, ki tett el pénzeket, ki nem. Ki mondott igazat, ki nem. Ez egy
Úgyhogy a A Bócsköldi visz nekik holnap, hogy ők mit lehetnek holnap ide? Szóval csak két szó szólok hozzá. Egyrészt január 20-án mindenki, aki értek a számokhoz, és mivel ön, ha jól tudom, műszaki tanár, önnek is kellett látnia, hogy ez a költségvetés, amit megszavaztak, nem lesz elég az intézményekben. Két intézményük van érdekes, akiknek nincsen problémája. Ez nem más, mint a Pézsa Tibor sportcsarnok, illetve a Szent Imre általános és arra is gimnázium. Az összes többi intézményünknél el fog fogyni a költségvetési keret, ezt a számok mutatják. Tehát az, hogy a képviselő testület hozza meg a döntést, és eddig is ő hozta meg, saját magukról mondott egy ilyen elmarasztaló dolgot. Nagyon sajnálom, hogy csak ezt tudták produkálni, hogy egy működésképtelen helyzetbe hozták a várost. De szeretném, hogyha a gyermekekről beszélnénk, miután ma nem sikerül döntést hozni, mert döntésképtelen az esetben. Ezért azt tudom mondani, amit az intézményvezetőkkel megbeszéltük, hogy három napig próbálják meg a hidegéletet a gyermekeknek biztosítani, és utána pedig azokat az alternatív megoldásokat, amiről szó volt, amennyiben pénteken nem fog a testület határozatot hozni arról, amit a kötelessége, akkor pedig megpróbáljuk azokat megvalósítani. Köszönöm szépen, hogy jelentek. Ivanov Misinek nyomtad meg a gólt. Nem baj, ugyanaz, mint ő mondanám, mindegy. Hogy lenne elég erre 10 millió? És ha 27 millió forintot át kell utalni a Hungasznak,
akkor a 10 millió forint hogyan lenne 27 millió forint? Tehát még csak a számolásokat sem értem, de ezzel igazán kár vitatkozni, hiszen most nem tudnak döntést hozni. Eljátszhatják itt azt, hogy önök semmiről nem tehetnek, csak ez sajnos nem pedig a valóságot. Nem tudok önökkel mit tenni, ugyanúgy, mint a többi lakos, egyszerűen csak azt kérem önöktől, hogy legyenek olyan szívesek, és végre legyenek kedvesek módosítani a költségvetést. Nem tudok más megoldást tenni, ha ön talál itt a házban bármilyen ellenjegyzőt, aki önöknek ezt ellenjegyzi, akkor azt tudom mondani, hogy lelke rajta, nem lehet megtenni az állátékben, vagy ide vonatkozó törvényei és rendelkezései alapján. Nem tudok más mondani, befejezzük ezt a beszélgetést, mert hogy nem tudunk sehová tartani az egész. Nagyon sajnálom, hogy ebben a helyzetben vagyunk. Remélem, hogy pénteken a testületi ülés, ami 11 órakor kezdődik, az első napirendi pontban jó belátásra tudom majd megkerülni. Köszönöm szépen!